Hare
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So today I've been requested to speak a little bit about the appearance of the Lord as Ramachandra. Arra kértek meg, hogy az Úr Rámacsandra-ként való megjelenéséről beszéljek. Although the actual day of his appearance was 2 days ago, I understand that for many of the devotees you are observing it today. Habár a megjelenési napja, az 2 nappal ezelőtt volt, úgy tudom, hogy többen megtettek ezt. And therefore, generally as is appropriate on such days, then we read some verse from Srimad Bhagavatam about his activities and pastimes. És az ilyen napokon az a szokásunk, hogy Srimad Bhagavatamból olvasunk az ő kedvteléseiről és cselekedeteiről. And also, since it is our Sunday feast program, then we will try to present this topic in a way that is accessible to everyone. De most a vasárnapi program keretében beszélünk erről a témáról, hogy olyan módon próbálunk beszélni róla, hogy mindenkinek érthető legyen.
although when we examine the pastimes of Lord Ramachandra, they may seem to be something very difficult to fully grasp. Amikor az Úr Rámacsandra kedvteléseit olvasjuk, akkor lehet, hogy néha azt gondoljuk, hogy nehéz teljesen megérteni. Especially when we consider some of the personalities that Lord Ramachandra had to deal with and associate with. Amikor látjuk, hogy milyen típusú személyiségekkel került kapcsolatba az Úr Rámacsandra. And one of them being the sinful Rakshasa known as Ravana. Közülük az egyik a bűnös Rákshasa, akit Rávanaként ismernek. And this particular verse also speaks about Ravana. Ez a vers Rávanáról is szól. So we'll have to speak about him as well. Úgyhogy róla is kell beszélni. So we'll read the verse first and then the commentary by Srila Prabhupada. Először olvasom a verset, aztán Srila Prabhupada magyarázatát. This is Srimad Bhagavatam, 9th canto, 11th chapter, 20th verse. Ez a Srimad Bhagavatam 9-ének 10. fejezetének a 20. verse. Nedam yasho raghupati sura yashnayata lilatunor adhika samya mukta damna raksha vadho jaladi mandalam astupukai. You have it? Kim tasya shatru hanane kapaya sahaya. 9:11-12. Translation. Lord Ramachandra's reputation for having killed Ravana with showers of arrows at the request of the demigods, and for having built a bridge over the ocean, does not constitute the factual glory of the Supreme Personality of Godhead, Lord Ramachandra, whose spiritual body is always engaged in various pastimes. Lord Ramachandra has no equal or superior, and therefore he had no need to take help from the monkeys to gain victory over Ravana. Ez a 9-11-20-as vers. Az Istenség legfelsőbb személyiségének, az Úr Rámacsandrának, akinek lelki teste örökké különféle kedvteléseinek hódol, valódi dicsőségét nem az a hírnév jelenti, melyre azzal tett szert, hogy a félistenek kérésére nyilvesszők záporában megölte Rávanát, és hogy hidat emelt az óceán fölé. Az Úr Rámacsandrával senki sem egyenrangú, és senki sem hatalmasabb nála, ezért nem volt szüksége a majmok segítségére ahhoz, hogy győzelmet arasson Rávana felett. Purport. As stated in the Vedas, Svetashvatara Upanishad 6.8, Natasya karyam karanam cha vijite, natat shamash chavitikas chadishite, parasya shaktiya vividhaya shriyate, svabhaviki jnana balakriya cha. The Supreme Lord has nothing to do, no one is found to be equal to or greater than him, for everything is done naturally and systematically by his multifarious energies. Magyarázat. A Védák, Svetashvatara Upanishad 6.8 kijelentik, a legfelsőbb Úrnak semmit sem kell tennie, és senki sem egyenlő vele vagy hatalmasabb nála, mert minden különféle energiái végeznek el természetes módon és a megfelelő rendben. The Lord has nothing to do, natasya karyam karanam cha vijite. Whatever he does is his pastime. Az Úrnak semmit sem kell tennie, natasya karyam karanam cha vijite, minden, amit tesz, csupán a kedvtelése. The Lord has no duty to perform to oblige anyone. Nincs olyan kötelessége, amit az Úrnak el kellene végeznie. Nonetheless, he appears to act to protect his devotees or kill his enemies. Mégis látszólag úgy cselekszik, mintha baktáit védelmezné, vagy mintha az ellenségeit ölné meg. Of course, no one can be the Lord's enemy, since who could be more powerful than the Lord? Természetesen senki sem lehet az Úr ellensége, hiszen ki lehetne hatalmasabb nála. There's actually no question of anyone's being his enemy, but when the Lord wants to take pleasure in pastimes, he comes down to this world, and to this material world, and acts like a human being, thus showing his wonderful, glorious activities to please the devotees. Valójában szóba se kerülhet, hogy bárki is az ellensége legyen, ám amikor az Úr kedvtelései örömére vágyik, eljön az anyagi világba, és úgy cselekszik, mint egy emberi lény, kinyilvánítva ezzel csodás, dicsőséges tetteit, hogy baktái kedvébe járjon. His devotees always want to see the Lord victorious in varied activities, and therefore, to please himself and them,
the Lord sometimes agrees to act as a human being and perform wonderful, uncommon pastimes for the satisfaction of the devotees. A bakták mindig azt szeretnék látni, hogy az Úr győzelmet arat különféle tettei során, ezért az Úr, hogy elégedetté tegye magát és őket, néha beleegyezik, hogy emberi lényként cselekedjen, és csodás, nem mindennapi kedvteléseket hajtson végre a bakták elégedettségére. Om Gyana Timanandasya Ukam Karoti Angum Mangayati Gari Yat Krivatamaham Vande Shri Gurum Dinataram Nama Om Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Nityanamani Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachayani Nirvishesha Shunyavadi Vashtacharani Satani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So in this verse, the Lord Ramachandra, his reputation is being described partially. Ez a vers részlegesen éri az Úr Rámacsandra dicsőségét. The verse states that he has a reputation for having killed Ravana with showers of arrows. Azt mondja, hogy híres arról, hogy nyilag záporával megölte Rávanát. At the request of the demigods. A félistenek kérésére. And he has a reputation for having built a bridge over the ocean. Híres arról, hogy egy hídat épített az óceánon keresztül. He also took help from a whole army of monkeys Egy majmok hadseregétől fogadott el segítséget. in his efforts to find his queen, Sita Devi. Miközben próbálta megtalálni a királynőjét, Sita Devit. And what is important to take note in this verse is that although the Lord performed of all these activities, this does not really constitute his factual glory. Amit fontos megjegyeznünk ebben a versben az az, hogy bár az Úr végrehajtotta ezeket a cselekedeteket, ezek nem alkotják az ő valós dicsőségét. Because as quoted in the commentary to that verse, the Supreme Lord, whatever he does for as his own pastimes. Mert hogy a vers magyarázata idézi, az Úr mindent kedvtelésként hajt végre. And otherwise, he has no particular duty that he has to perform. Vagyis nincs semmilyen kötelessége számára, amit végre kellene hajtania. So this is an important point to understand when we speak about the activities of the Supreme Lord. Ez fontos megérteni, amikor a legfelsőbb Úr cselekedeteiről beszélünk. Because although the Vedas describe that the Lord appears at various times, under various circumstances in this world to fulfill particular purposes. A Védák leírják, hogy az Úr különböző időben, különböző helyeken megjelenik, különböző célokkal. In fact, the first canto of the Srimad Bhagavatam describes the purposes for all of these incarnations of the Lord. A Srimad Bhagavatam első éneke leírja, hogy milyen célja van az Úr megjelenésének. All of them appear whenever there are disturbances created by the atheists, and the Lord appears to protect his devotees. Az Úr megjelenik, amikor zavart keltenek az ateisták, és megjelenik, hogy megvédje a baktáit. Ete Changsa Kalapangsa Krishnastu Bhagavan Swayam. That all of these different incarnations are either portions or plenary portions of the Supreme Personality of Godhead, but Lord Shri Krishna is the original Supreme Lord. Mindezek az inkarnációk vagy részei, vagy teljes részei az Istenség legfelsőbb személyiségének, de Krisna maga az eredeti Úr. All of them appear whenever there are disturbances created by atheists, the Lord appears to protect his devotees. Az inkarnációk megjelennek, amikor zavart keltenek az ateisták, az Úr eljön, hogy megvédje a baktáit. So this verse describes that how Krishna is the original Supreme Lord. Ez a vers elmondja, hogy Krisna az eredeti legfelsőbb Úr. But he appears in many forms to fulfill many purposes. De sok formában jelenik meg, hogy beteljesítsen sok célt. And all of them are described as either plenary portions or portions of plenary portions of the Lord. És a formáival azt mondják, hogy mind részei, vagy teljes részei az Úrnak.
Srila Prabhupada gives the example, just like there is a candle and it lights many other candles. Srila Prabhupada azt a példát mondja, hogy olyan ez, mint amikor van egy gyertyánk, és arról a gyertyáról meggyújtunk sok másik gyertyát. The candle power of each of the candles is the same as the original candle. A gyertyafénynek az ereje mindegyik gyertya esetében ugyanakkora. Nonetheless, there's still an original candle which lights all the other candles. Mégis van egy eredeti gyertya, amiről meggyújtottuk a többi gyertyát. In the same way, the Supreme Lord Sri Krishna appears in various incarnations. Ugyanígy a legfelsőbb Úr Krisna megjelenik különböző inkarnációkban. Some of them are the Supreme Lord, full with all six opulences. Vannak közöttük olyanok, amelyek maguk a legfelsőbb Úr, és rendelkeznek mind a 6 fenséggel. Some of them are plenary portions or portions of plenary portions. Vannak olyanok, amelyek az Úr részei, vagy teljes részei. But Lord Ramachandra is to be understood to be the Supreme Lord who is fully manifest with all six opulences. Az Úr Rámacsandra a legfelsőbb Úr, aki mind a 6 fenséget megnyilvánítja. Six opulences of the Lord are known as for his beauty, for his strength, for his knowledge, for his renunciation. Ez a 6 fenség, a szépség, az erő, a tudás, a lemondás. What is it? Fame. Sometimes. What's the other? Hatalom. Huh? Oh, I already said that. Strength. Beauty, strength, knowledge, fame, renunciation. Hatalom volt már? Okay. Erő volt. Yes, opulence. That's opulence. These are his wealth. His wealth. Ez a gazdagság. So, that is the Lord who manifests all of these qualities in full. Tehát ez az Úr, aki megnyilvánítja teljes mértékben az összes tulajdonságot. And Lord Ramachandra is described to be one of the appearances of the Lord who possesses all six opulences. Az Úr Rámacsandra az Úrnak egy olyan megjelenése, aki mind a 6 fenséggel rendelkezik. But as this verse that we just quoted in the commentary explains, De ennek a versnek a magyarázatában idézett vers elmagyarázza, that the Supreme Lord, he has nothing to do. hogy a legfelsőbb Úrnak nincs semmi dolga. If he has nothing to do, then what is he doing coming here? Ha nincs dolga, akkor miért jön ide? And not only that, but it's explained that when he comes here, he's coming to protect his devotees. És nem csak, hogy eljön, de ha eljön, akkor azért jön, hogy megvédje a baktáit. So that sounds like he has something to do. Ez úgy hangzik, mintha mégiscsak lenne dolga. Yet the verse explains that ultimately the Lord has nothing to do. De a vers pedig azt mondja, hogy az Úrnak nincs semmi dolga. And this is an important point to understand when we speak about the appearance of the Lord. Ezt fontos megérteni, amikor az Úr megjelenéséről beszélünk. And the reason why it's explained that he has nothing to do is because there's nothing that he has to do. Azért mondja ez a vers azt, hogy az Úrnak nincs semmi dolga, mert nincs semmi, amit neki csinálnia kellene. Just like, because he's independent and he can do as he wishes. Független és bármit tehet, amit csak szeretne. He is not forced to act according to any superior laws. Nem kényszeríti semmilyen magasabb rendű törvény, hogy egy bizonyos módon cselekedjen. He is not bound to the laws of karma. Nem kötik a karma törvényeit. He doesn't suffer any reactions for not doing something or for doing something he shouldn't do. Nem kap semmilyen visszahatást azért, hogy ha nem csinál meg valamit, vagy valami olyat csinál, amit nem kellene csinálnia. Just like Krishna states in Bhagavad Gita, Namam karmani limpanti nami karma pale spriha yati mam yoga janati karmabhena sabhajate. So there's no work that affects me, nor do I aspire for the fruits of action. Ahogy Krisna mondja a Bhagavad Gitában, hogy semmilyen munka nincs rám hatással, és nem is vágyom a munka gyümölcsére sem. And anyone who knows this truth about me will also not become entangled in the reactions of work. Aki érti ezt az igazságot rólam, az szintén nem bonyolódik bele a munka vagy a tett visszahatásaiba. So Krishna is saying, I don't become bound in any kind of reactions for my work. Tehát Krisna azt mondja, hogy az én cselekedeteim után nem kötnek semmilyen visszahatások. Because there's no work that affects me. Mert nincs olyan tett, ami befolyásol engem. Nor do I aspire for any fruits. Nem vágyom semmilyen gyümölcsre sem. Why does he not aspire for fruits? Because
He's the Supreme Lord who possesses all six opulences. Miért nem vágyik semmilyen gyümölcsön, mert ő a legfelsőbb úr, aki rendelkezik mind a hat fenséggel. And because he possesses all six opulences, he's self-sufficient. És mivel rendelkezik a hat fenséggel, önfenntartó. Being self-sufficient means he, quite frankly, doesn't need anything. Hogy önfenntartó azt jelenti, hogy egészen őszintén nincs szüksége semmire. So why should someone who doesn't need anything aspire for fruits? Akinek nincs szüksége semmire, az miért vágyna gyümölcsökre? If we were self-sufficient, probably we wouldn't aspire for fruits either. Hogyha mi önfenntartóak lennénk, akkor valószínűleg mi sem vágynánk gyümölcsökre. Because if anyone is self-sufficient, it means they don't have to work. Mert aki önfenntartónak nem kell dolgoznia. They don't have to do anything. Nem kell semmit se csinálnia. And if we analyze the true meaning of self-sufficiency, És hogyha az önfenntartásnak a valódi jelentését elemezzük, it means that everything I need and want, I have immediate access to. ez azt jelenti, hogy bármire is lenne szükségem, vagy bármit is akarnék, azt azonnal el is érem. So why should I make any effort to get something when it's immediately accessible? Miért tegyek erőfeszítést, hogy bármit is elérjek, hogyha az azonnal ott van a számomra? And essentially that is what this verse from the Leckék Upanishad is explaining. A Svétasvatara Upanishadnak ez a verse ezt magyarázza el. That the Supreme Lord has everything completely accessible to him. Hogy a legfelsőbb úr számára minden a rendelkezésére áll. There is no one equal to him, no one who is greater than him. Senki sem egyenlő vele, senki sem nagyobb nála. And everything is done very naturally and systematically through his different energies. És mindent természetesen és szisztematikusan a különböző energiáin keresztül hagy végre. So because everything is done through his energies, of which he has complete control over, És mivel mindent az energiáin keresztül csinál, amelyek fölött teljes uralma van, he doesn't have to make any separate endeavor for anything. nem kell külön erőfeszítést tennie semmire. All he has to do is desire, and it's reality. Csak vágyik valamire, és ez megvalósul. That is the position of the Supreme. Ez a legfelsőbb helyzete. So if we analyze that a little bit further, Ha ezt egy kicsit jobban kielemezzük, then we can ultimately conclude, or should be able to conclude, akkor el kellene jutnunk arra a végkövetkeztetésre, that somebody who doesn't have anything that he has to do, hogyha valakinek nincs semmi dolga, and then what does he do? akkor mit csinál? And the answer is quite simple. És a válasz nagyon egyszerű. He does what he wants to do. Azt csinálja, amit csinálni szeretne. Very easy. Nagyon könnyű. I mean, and we oftentimes, when we speak about this topic, Erről a témáról gyakran beszélünk. we try to bring it to a more tangible experience. Próbálom kézzelfogható tapasztalatot nyújtani. That oftentimes each and every one of us, we have our own personal list of things that we would like to do. Nekünk magunknak is sokszor van egy saját listánk, hogy mi mindent szeretnénk csinálni. But one of the unfortunate circumstances is that sometimes these lists just don't, we can't get to them right away. De az a sajnálatos helyzet, hogy időnként előfordul, hogy nem jutunk hozzá, hogy a listából valami beteljesüljön. Although if we were self-sufficient, we wouldn't have to worry about getting to them right away. We would just do them. Hogyha önfenntartók lennénk, akkor nem lenne probléma, hogy mikor jutunk hozzájuk, hanem bármikor csak csinálhatnánk. But because we're not self-sufficient, there are many things we find that we don't have on our special favor list. Many things we find that we have to do. De mivel nem vagyunk önfenntartóak, ezért úgy találjuk, hogy olyan dolgokat kénytelenek vagyunk csinálni, amelyek nincsenek rajta ezen a különleges kis listánkon. That list is usually a lot longer. Az a lista, amit csinálnunk kell, általában sokkal hosszabb. We'd like to keep on chipping away at it and make it shorter. Szeretnénk mindig kihúzni belőle, vagy lerövidíteni. But we oftentimes find that the more we chip away, the more it increases. De sokszor úgy találjuk, hogy minél többet kihúzunk belőle, annál jobban megnő. Why? Miért? Because we're not independent. Mert nem vagyunk függetlenek. We're not self-sufficient. Nem vagyunk önfenntartóak. We're dependent upon so many other persons and so many other circumstances to get the things that we need. Olyan sok más emberen és más körülményen függünk, hogy meg legyen a számunkra mindaz, amire szükségünk van. So as soon as we chip away at that things that we have to do list a little bit, Hogyha egy kicsit rövidítjük ezt a listát, amin azok a dolgok vannak, amiket tennünk kell, then we find out, well,
there's more things I have to do from the same person who told me I had to do these things. Akkor megint kapunk újabb feladatokat attól, aki eddig is adta a feladatokat, amiket meg kellett tennünk. I recently had a conversation with my sister who works in America. Nemrégen a nővéremmel beszélgettem, aki Amerikában dolgozik. And she was telling me how that she came to a realization recently that she thought that after so much time that she would actually get everything in order in her job and she wouldn't have to work 12-14 hours a day. Most arra megvalósításra jutott, hogy azt gondolta sokáig, hogy ha sokat dolgozik, és akkor halad a dolgaival, akkor idővel majd el fog jutni odáig, hogy nem kell minden nap 12-14 órát dolgoznia. But she found that although she thought she was making progress and she was getting a lot of these things in order. De a megvalósítása az volt, hogy annak ellenére, hogy nagyon sokat haladt, és úgy érezte, hogy kezdenek úgy rendbe jönni a dolgai. Then the demands from above were always increasing and she was never really getting things in order and it was just a continuum. A fejvalóinak az elvárásai egyre nőttek, és nem hogy csökkentek volna a dolgok, hanem csak egyre több tennivalója lett. I'm sure my sister's not the only one in that category. Azt mondom, hogy a nővérem nem az egyetlen ebben a helyzetben. But she happened to just mention it to me recently because she told me, guess what, I decided to retire. Ezt mostanában említettem, mert azt mondta, hogy na, tudod, mi lesz, vissza fogok vonulni. And she said, because I realized I can't go on like this. Mondtam, hogy hát ezt így mondta ő, hogy ezt így nem tudja folytatni. And she's turned 65 in just a couple of months. Néhány hónap múlva 65 éves lesz. But she thought she was going to work a lot longer, but she said, no, that's it. Azt gondolta, hogy még sokáig dolgozni fog, de most úgy döntött, hogy nem ennyi elég. So the point is that because we are dependent, we oftentimes find that the list of things that we have to do never really diminishes. Tehát mivel másokon függünk, ezért úgy látjuk, hogy az a lista, amin a tennivalóink vannak, sosem csökken. And therefore we have our list of personalities to whom we are accountable to. We have our list. Megvannak azok a személyek, akik felé elszámolással tartozunk. And as soon as we think that we've fulfilled all our obligations, we find out, surprise! És amint úgy érezzük, hogy minden feladattal végezzük, akkor itt a meglepetés. Now that you fulfilled those obligations, I have a few more things I've been waiting to get to, but I wanted you to finish those first. Most, hogy elvégezted a kiadott feladatokat, akkor itt van még néhány másik, amit szerettem volna odaadni, csak meg akartam várni, hogy fejezd be azt, amit már megkaptál. And it's never ending. És soha nem ér véget. And meanwhile, that list of all the things that we want to do, we just begin to look at it and meditate on it. És közben ott van az a lista, amin azok a dolgok vannak, amiket szeretnénk csinálni, és hát elég csak úgy rá tudunk nézni, vagy meditálni tudunk rajta. And pull it out from time to time and think, well, I know it will come, I'll get that time. Időről időre elővesszük, és nézzük, hogy hát majd valamikor eljutok hozzá, el fog jönni az ideje. So, we all have a list of things that we want to do. Tehát mindannyiunknak van egy olyan listája, amin azok a dolgok vannak, amiket szeretnénk csinálni. Okay, now, just imagine for a moment. Egy pillanatig képzeljétek el. Take that other list and make believe it just doesn't exist anymore. Fogjátok a másik listát, és tegyetek úgy, mintha már nem létezne többé. I know it's ideal. Ez ideális. Forgive me for speaking like an idealist. Elnézést, hogy így beszélek, mint egy idealista. But let's just pretend for a few minutes. De néhány percig tegyünk így. If that list of all the things you had to do just didn't exist anymore, ha az a lista, amin a kötelező feladataink vannak, nem létezne többé, what would you do? mit csinálnánk? Nothing? Semmit. No. We'd do all the things we wanted to do. We've been waiting for so long to do. Mindazokat a dolgokat csinálnánk, amikre olyan régóta várunk, hogy csinálhassuk. So, when we speak about the Supreme Lord, amikor a legfelsőbb Úrról beszélünk, He has a list of just the only things He wants to do. neki csak ez a listája van, azok a dolgok, amiket csinálni szeretne. He doesn't have a list of things He has to do. Nincsen egy olyan listája, hogy ezeket a dolgokat csinálni kell. Now, why doesn't He have the things He has to do list? Miért nincs neki ilyen listája, hogy ezeket csinálni kell? Because He's the Supreme Lord. Mert ő a legfelsőbb Úr. He's got a lot of individuals to do it for Him. Nagyon sok személy van, aki mindazokat a dolgokat megcsinálja a számára. As this verse says,
everything happens very systematically and naturally through his energies. That's what it means to be the Supreme. Ahogy ez a vers mondja, minden természetesen és szisztematikusan megtörténik az energiái által. Ez jelenti azt, hogy ő a legfelsőbb. If you were supreme, Ha te vagy a legfelsőbb, which, my dear friends, I'm sorry to tell you this, but you know. kedves barátaim, sajnos azt kell mondjam nektek, hogy nem vagytok a legfelsőbb. I hope that's not disappointing you. Remélem, hogy nem hoztam külön csalódást. But if you were supreme, De ha te lennél a legfelsőbb, then everyone else would be subordinate to you. akkor mindenki más alárendeltet. Logical conclusion, isn't it? Logikus következtetés, nem? Supreme means everybody else who exists is subordinate. Legfelsőbb azt jelenti, hogy mindenki más, aki létezik, az alacsonyabb, vagy alárendelt. So, unfortunately, there's only one supreme being who can occupy that position. De sajnos csak egy személy tudja betölteni ezt a helyzetet, hogy ő a legfelsőbb. We say unfortunately because if we want to occupy that position, it's unfortunate for us. Azért mondjuk, hogy sajnos, mert ha mi szeretnénk betölteni ezt a posztot, akkor ez a számunkra sajnálatos. Or if we want to imitate that position, it's also unfortunate for us. Ha imitálni akarjuk ezt a helyzetet, az is sajnálatos. But therefore the Supreme Lord, that list of all the things he has to do, is all being taken care of by those who are subordinate to him. A legfelsőbb úrnak azon a listáján lévő dolgokat, amiket meg kell csinálni, az alárendeltjei meg is csinálják. And because he's the Supreme, És mivel ő a legfelsőbb, and because his energies act very perfectly according to his will, és mivel az energiái tökéletesen az akarata szerint működnek, he doesn't even have to think about it. neki még gondolnia sem kell ezekre a dolgokra. Not only doesn't he even have to do it, but he doesn't even have to think about it. Nem, hogy nem kell csinálnia, de még gondolnia se kell rájuk. Now imagine if you were the president of a big company and you had employees so good that you didn't even have to think about what they do. Képzeljétek el, hogy egy nagy cégnek a vezetői vagytok, és olyan alkalmazottaitok vannak, hogy még gondolnatok sem kell azokra a feladatokra, amiket meg kell csinálni. They're so good that they do everything perfectly. Annyira jó, hogy mindent tökéletesen megcsinálni. Not only that, but they're never thinking of trying to take your position. És nem csak ez, de még arra sem gondolnak sose, hogy elvegyék a te pozíciódat. Which is very unusual. Nagyon szokatlan. But they're so devoted to you, they're never thinking of taking your position. De annyira odaadóak irántad, hogy sosem gondolnak arra, hogy elfoglalják a They're happy pozíciót. to take less, Boldogan fogadnak el kevesebbet, so you can have more. hogy neked több legyen. That's very unusual. Ez nagyon szokatlan. But the Supreme Lord, De a legfelsőbb úr, because he is in that position, mert ő ebben a helyzetben van, and because he has very reliable assistance és mivel nagyon megbízhatók a segítői, of people who accept him as the Supreme, olyan személyek, akik elfogadják, hogy ő a legfelső, they do everything. ők megtesznek mindent. Doesn't have to think about it. Még gondolnia sem kell They do ezekre a dolgokra. everything that he's supposed to take care of. They do it for him. Mindent, amit neki kellene megtennie, ők megtesznek helyette. So he has nothing he has to do, Tehát nincs semmi, ami neki a dolga lenne, because everything's already being done. mert már minden megtörténik. But still, he's a person. De még mindig, mivel egy személy, So what does he do? mit csinál? He does those things he likes to do. Azokat a dolgokat csinálja, amiket szeret csinálni. And what does he like to do? És mit szeret csinálni? He likes to be with his devotees. Szeret a baktáiban lenni. He likes to be with those persons who are completely, purely motivated in their hearts Szeret azokkal lenni, akik a szívükben teljesen tiszták, to please him and to serve him, és csak az a motivációjuk, hogy elégedetté tegyék őt és szolgálják őt. who are always absorbed in thoughts of him. Akik mindig elmerülnek a róla szóló gondolatokban, And because he's already a self-sufficient Lord és mivel ő az önfenntartó úr, and doesn't need anything és from nincs szüksége semmire, instead, what he likes to do is enjoy loving relationships with them. azt szereti csinálni, hogy élvezi a szeretetteli kapcsolatot a baktáival. He gets pleasure from that. Ebből merít örömet. And he even gets pleasure not only from having loving relationships with them, És nem csak abból merít örömet, hogy van egy szeretetteli kapcsolata a baktáival, but he gets pleasure from serving them. hanem abból is, hogy szolgálhatja őket, abból is örömet merít. And this attitude of service to his devotees makes him even more than supreme.
És ez az attitűd, hogy ő szereti szolgálni a szolgáit, ettől még magasabb rendűvé válik. Imagine being the supreme. Csak képzeljétek el, hogy ti vagytok a I have to legfelsőbb. use the word imagine because you know it. Kell, hogy használjam ezt a szót, hogy képzeljétek el, mert hogy nem vagytok. And for those who know it very well, it's even difficult to imagine being the supreme. És még elképzelni is nehéz igazából azt, hogy a legfelsőbbek vagyunk. Because they never want to be the supreme. Mert a bakták soha nem is akarnának lenni a legfelsőbb. Usually somebody who knows there's only one supreme always keeps them in that position. Általában, aki tudja, hogy csak egy legfelsőbb hely van, tehát csak egy személy tölteti be, az ott is tartja azt a személyt. And prefers to choose his natural relationship with the Supreme. És inkább a legfelsőbben való természetes kapcsolatot választja. The natural relationship with the Supreme is that he's the Supreme and I'm his servant. A legfelsőbben való természetes kapcsolat az az, hogy ő a legfelsőbb, és én pedig a szolgája vagyok. And as a servant of the Supreme, my desire is to please him and to serve him. És a legfelsőbb szolgájaként arra vágyok, hogy örömet okozzak neki, és szolgáljam. But the wonderful quality of the Supreme is that although he accepts the service of his devotees, A legfelsőbbnek az a csodálatos tulajdonsága, hogy annak ellenére, hogy elfogadja a baktái szolgálatát, he accepts the attitude of love. igazából a szeretetnek a hangulatát fogadja el. Because that's what's most attractive to him. Mert ez a legvonzóbb a számára. It's not the offering, Nem a felajánlás, it's not what we give him, nem az, hogy mit adunk neki, it's our motive behind giving it to him. hanem a motiváció amögött, hogy adunk neki. And then when we serve him with a desire to genuinely please him, És amikor azzal a vágyal szolgáljuk őt, hogy igazából szeretnénk, hogy elégedett and that legyen. means with a desire to please him not because we want something from him, És nem azért akarjuk, hogy elégedett legyen, vagy örüljön, mert szeretnénk kapni valamit tőle, because that's not love. mert ez nem szeretet. He is the Supreme. Ő a legfelső, He's the proprietor of everything. ő mindennek a tulajdonosa, He possesses all opulences, 6 opulences in full. mind a 6 fenség teljes mértékkel a birtokában van. Therefore, generally people think of his supreme relationship in relationship to us. Ezért általában az emberek a legfelsőbb kapcsolatra a velünk való kapcsolatban gondolnak. He has everything at his disposal, Minden a rendelkezésére áll, and I need something. és nekem szükségem van valamire. So why not go to him? Miért nem hozzáforduljak? And generally that's the kind of relationship most people like to have with somebody who's the Supreme. És a legtöbben ilyen jellegű kapcsolatban szeretnek lenni a legfelsőbben. He has everything. Neki minden a birtokában van, I need something. nekem szükségem van valamire. Can you spare a little? Can you spare a little? Tudnál egy kicsit félretenni nekem? I'll do this for you. Megcsinálom ezt neked. Now we can spare a little. Te is valamit nekem. So he's ready to do that. Tehát ő kész erre. Everything comes from him. He's ready to do that. Minden tőle jön, ő hajlandó erre. But the important understanding is that he has more to give. De fontos megérteni, hogy ő többet tud adni. He has a lot more to give than just that. Sokkal többet tud adni, mint amit kérnénk. We can get all those things very naturally and systematically through his energies. Ezeket a dolgokat, amiket kérnénk, nagyon természetesen és szisztematikusan megkaphatjuk az energiáitól. Why do we have to go to him when it will come very naturally and systematically through his energies? Miért fordulnánk hozzá ezekért a dolgokért, hogyha ezek úgyis természetesen és szisztematikusan jönni fognak az energiáitól? Why should we go to him for those things? Miért forduljunk hozzá ezekért a dolgokért? And sometimes people think, És néha azt gondolják az emberek, yeah, that makes sense. igen, ez érthető. I'll go to the people who are doing giving out all those things. Azokhoz fordulok, akik adják ezeket a dolgokat. And who needs God? Miért van szüksége Istenre? They're holding all the goods. Náluk van minden kiosztani való. So I'll just go to them. Inkább hozzájuk fordulok. And I'll just get what I need from them. És akkor tőlük megkapom azt, amire szükségem van. Forget about God. Felejtsük el He's Istent. not so important part of this formula. De nem olyan fontos része ennek az egyenletnek. So some people, unfortunately, sometimes they think that way too. Vannak hát olyanok is, akik így gondolkodnak sajnos. And they think, why bother thinking about him, glorifying him, remembering him? Miért foglalkozzak vele? Miért dicsőítsem őt? Miért emlékezzek rá?
I'm going to please somebody else who got something good to give me. Majd valaki más teszek elégedetté, aki tud nekem adni jó In dolgokat. fact, that's what Ravana did. Ravana is ezt csinálta. Ravana, we talked about Ravana before. Rávanáról már korábban beszéltünk. Somehow we got to get to Ravana. Valahogy el kell jutni Rávához és Rávanához. But we have to give some background to this whole affair. Kell egy hátteret is adnunk ennek az egész ügynek. Otherwise, it's just a story. Máskülönben csak egy történet. But it's not a story. De ez nem egy történet. This is the pastime of the Supreme Personality of Godhead. Ez Istenség legfelsőbb személyiségének a kedvtelése. We're not just reading children's stories. Ez nem csak gyerekmese. This Ravana so happened to worship the demigods to become very powerful. Ez a Rávana, ez a félisteneket imádta, hogy hatalomra tegyen szert. He was thinking, the Lord is my enemy. Azt gondolta, hogy az Úr az ellenségem. I want his position. Én az ő pozícióját akarom. And anyone who associates with him is also my enemy. És aki vele társul, kapcsolatban van vele, az is az ellenségem. So Ravana wanted to be very, very powerful. So he got a benediction from Brahma. Rávana nagy hatalmat akart, és Brahmához fordult áldásért. Whereby he was able to achieve great powers. És így nagy hatalomra tett szert. And he actually achieved the benediction that he could not be killed by any of the gods who were in charge of universal affairs. Azt az áldást kapta, hogy semmilyen az univerzum ügyeit irányító istenség nem tudja megölni őt. And because of these benedictions, he became so powerful that he actually began ravaging the whole universe. Ezek miatt az áldások miatt olyan hatalmat kapott, hogy mindenfelé ment, és csak ilyen felfordulást okozott az univerzumban. He was possessed with such a demoniac mentality Olyan démonikus volt a mentalitása, that anybody who was associated with Vishnu, the Supreme, would deserve to be killed. hogy azt gondolta, hogy aki Vishnuhoz kapcsolódik, az megérdemli, hogy meg legyen ölve. And not only did he feel that they deserved to be killed, but he made all arrangements to do that. És nem is csak azt gondolta, hogy megérdemlik, hogy meg legyenek ölve, hanem minden elrendezést is megtett. He was a very powerful Rakshasa. Nagyon hatalmas rákshasa volt. And Rakshasa is somebody who derives pleasure from eating human flesh. A ráksaszák abban lelik örömüket, hogy emberi húst fogyasztanak. And he was completely powerful over all these huge army of Rakshasas. És hatalmas rákshasa hadseregek fölött volt hatalma. And wherever those who were saintly persons who were engaged in worship of the Supreme Lord were engaged in the performance of their worship, És amikor szentek imádták valahol az Istenség legfelsőbb személyiségét, he would send his army of Rakshasas to defile them and to kill them. akkor oda küldte a rákshasa hadseregeit, hogy gyalázza őket és megölje őket. And gradually he began to think that he was invincible. És aztán fokozatosan elkezdte azt gondolni, hogy ő He legyőzhetetlen. could go on doing all these things and he could never be killed. Bármit megtehet, sosem fogja senki sem megölni őt. And he didn't even bother to ask for a benediction that he not be killed by any humans, because he was thinking the humans are so insignificant. Why should I even ask for such a benediction? Azt az áldást nem kérte, hogy emberek ne tudják megölni, mert azt gondolta, hogy az emberek olyan jelentéktelen teremtmények, hogy ilyen áldást nem is kérek. So he was just thinking, if I got a benediction that I won't be killed by any of the gods, that's it. I'm invincible. Nobody got to Azt gondolta, hogy hát, hogyha egy olyan áldást kapok, hogy az Istenek nem tudnak megölni, akkor ez már ennyi, legyőzhetetlen vagyok, senki sem tud elpusztítani. He failed to factor in something very important. Egy nagyon fontos tényezőre azonban nem gondolt. That sometimes the Supreme, who's above all the gods, Hogy néha a legfelsőbb, aki az alacsonyabb istenségek felett áll, he appears in this world and performs human activities. megjelenik ebben a világban, és emberi cselekedeteket végez. And although he's the Supreme, he appears as a human. És ha bár ő a legfelsőbb, emberként jelenik meg. That's going to turn out to be a big problem for us. És ez igazából nagy probléma lesz Rámana számára. But he didn't take that into consideration at the time of his benedictions. Amikor az áldást kérte, akkor nem gondolt erre. In fact, he did a lot of things to seal his fate. Sőt, nagyon sok mindent tett, hogy megpecsételje a sorsát. And the Ramayana describes all the various nefarious activities that he committed. És a Rámájana leírja azokat a rettenetes tetteket, amiket elkövetett. Because one of the things Ravana really liked to do is to defile women. Az egyik dolog, amit Rámana csinálni szeretett, az, hogy megszégyenített nőket. And although he had a very hideous form,
Habár egy nagyon csúf formája volt. He also was given the power that he could transform his body into any form he wanted. Arra a képességre is szertett, hogy bármit tudta változtatni a külsejét. So sometimes he would go and approach different heavenly society girls, or once he approached Vedavati, who was the daughter of the son of Brihaspati. Néha mennyei hölgyekhez fordult, és egyszer Vedavatit környékezte meg, aki Brihaspati fiának a lánya volt. Ravana was traveling throughout the universe in a very Pushpaka, I think it was the spaceship that he got from Kuvera. Azon a járműben utazott, amit Puspakának neveztek, és ezt Kuverától kapta. And he took note of this beautiful woman who was sitting in the forest. És észrevette ezt a gyönyörű hölgyet, aki az erdőben ült. And he became overwhelmed by desire to enjoy her. És felülkerekedett rajta az a vágy, hogy élvezze őt. And he descended in that place and approached her. Leszállt ezen a helyen, és megközelítette. And asked her, what are you doing here in the middle of the forest? És kérdezte, mit csinálsz? Mit csinál egy ilyen gyönyörű lány, mint te itt az erdő közepén egyedül? Tell me, who are you from? Who's your husband? Who's your father? Where'd you come from? What are you doing here? Honnan jöttél? Ki volt ez a párt? Ki volt a férjed? Mit csinálsz itt? Of course, he usually didn't even ask us questions. Általában nem is tett fel ilyen kérdéseket. But this particular time he asked, and she said she knew exactly who he was. De itt kérdezett, és Vedavati tudta pontosan, hogy ki ő. And her name, she said, my name is Vedavati. Mondta, hogy Vedavatinak hívnak. And she said, actually, I've taken appearance in this body as a personification from the son of Brihaspati, a personification of the Vedas. Mondta, hogy igazából Brihaspati fiának a megszemélyesülése, vagy a védák megszemélyesülése. And because I'm the personification of the Vedas, she said that I will not associate with anyone except the Supreme Lord Vishnu and accept him as my husband. És mert a védák megszemélyesülése vagyok, nem fogadok el senki más férjemül, mint a legfelsőbb Úr Visnut. So she said, therefore I'm sitting here and I'm performing austerities for thousands of years here in the forest. Azt mondja, hogy ezért itt ülök, és sok ezer éve lemondásokat végzek az erdőben. In order to obtain the Supreme Lord Vishnu as my husband. Hogy elnyerjem az Úr Visnut férjemül. And of course, Ravana, when he heard that, he was thinking, wow. You happen to be talking about somebody I have a very big dislike towards. Rában ezt hallotta, akkor azt mondta, hogy hát most valaki olyanról beszél, akit igazán nem szeretek. I have no cares or concerns for your Vishnu. I have no cares or concerns for this person you want to marry. Engem egyáltalán nem érdekel ez a személy, akihez szeretnél feleségül menni, férjhez menni. Your body is too beautiful to be enjoyed by him. Túl gyönyörű a tested ahhoz, hogy ő élvezze. And she immediately grabbed her hair in an attempt to take her and to subjugate her. És megragadta a hajánál fogva Vedavatit, hogy magáévá tegye. And she immediately chanted some mantras, and her hair was separated from her head, and he fell to the ground. És Vedavati mantrákat ismételt, aminek a hatására a haja elvált a fejétől, és így rá van a hajával a kezével leesett a földre. And she said, "You fool! És azt mondta, hogy te ostoba. You cannot enjoy me. I am meant for Vishnu." Te nem élvezhetsz engem, én Vishnu számára vagyok. He said, "I will immediately just burn my body to ashes." Azonnal hamuvá égetem a testemet. He said, "But because you've tried to defile me in this way." De mivel próbáltál így megszégyeníteni, She says, I will curse you. megátkoznak. She said that same, I will appear again. Azt mondta, hogy újra meg fogok jelenni, And I will take birth from the earth. meg fogok születni a földből, And my husband will be the Supreme Lord. és a férjem a legfelsőbb Úr lesz. And I will be the cause of your death. És én leszek a halálod oka. So she cursed him in this way. And then she sat in meditation and her body just burned to ashes. Így megátkozta, és aztán leült meditációba, és a testét hamuvá égette. So in this way, of course, she was indicating that she would take birth as Sita, the wife of Ramachandra. Persze ezzel arra utalt, hogy ő majd Sitaként, Rámacsandra feleségeként fog megszületni. And we can trace through a very long list of curses that Ravana stacked up for himself. És nagyon hosszú listája van azoknak az árkoknak, amiket Rávana begyűjtött
When he was cursed by Nandi, who was a servant of Lord Shiva. Megátkozta Nandi, aki Shiva szolgája volt. He was cursed by Parvati. Megátkozta Parvati. When he approached Mount Kailash, and because it was obstructing him as he was flying with his airplane, he decided to get rid of Mount Kailash. Amikor repült a levegőben Rávana, akkor az útjába állt a Kailasha hegy, és akkor odébb akarta tenni. He stuck his hands under the mountain in an attempt to lift it up. Alányult a hegynek, és megpróbálta felemelni. But Shiva and Parvati were sitting there. De Shiva és Parvati ott ültek. They were jolted by the movements of the mountain. És ahogy így a Rávana megmozdította a hegyet, akkor ők is így kibillentek. Parvati was saying to Shiva, "What's happening?" És akkor Parvati mondta Shivának, hogy mi And történik. Shiva told Parvati, "Oh, don't worry about it, my dear lady. I'll take care of this." És akkor Shiva mondta Parvatinak, hogy ne aggódj, kedvesem, majd én elintézem. But she was so disturbed because of the movement of the mountain. She became so angry that she also cursed Ravana. De annyira megzavart őt Rávana a hegynek a megmozdításával, hogy ő is megátkozta Rávanát. And then Lord Shiva took his toe, he placed it down on Kailash mountain, and Ravana couldn't pick up the mountain. És akkor az Úr Shiva pedig a lábujjával lenyomta a Kailasha hegyet, és akkor Rávanának karja beszorult a hegy alá. And his arms got stuck under the mountain for, I forget how long, like 10,000 years or something like that. Azt hiszem, hogy 10,000 years. évig beszorult oda a karja. And then he began worshipping Lord Shiva. És akkor elkezdte imádni az Úr Shivát. Because he heard that if he worships Lord Shiva, he can get the fulfillment of his desires. Mert hallotta, hogy ha az Úr Shivát imádja, akkor a vágyai teljesülni fognak. So finally Lord Shiva, being placated by the prayers of Ravana, appeared before Ravana and released him. És végül az Úr Shiva Rávana imáinak a hatására megjelent és kiszabadította őt. Ravana got a benediction from Lord Shiva. Rávana kapott egy áldást az Úr Shivától. What was it? It was Pashupata weapon, I think it was. Megkapta a Pasupata fegyvert. So this is a very powerful weapon that was given to him. Now he thought, now I'm really invincible. Ez egy nagyon hatalmas fegyver, és akkor ezután már végképp azt gondolt, hogy legyőzhetetlen vagyok. So the point is, we can go on and on. There were a lot of curses he accumulated over Tehát time. lehetne folytatni, és folytatni, nagyon sok átkot gyűjtött össze az idők folyamán. But still, he would never in any way submit to the Supreme Lord. De sohasem rendelte volna magát a legfelsőbb Úr alá. So he was such a personality who was obsessed with enjoying separate from the Lord. Egy olyan személyiség volt, aki azt élvezte, hogy az Úrtól függetlenül élvezi magát. He was obsessed in being the enemy of the Supreme Lord and considered the Lord his enemy also. Teljesen megszállottan az Úr ellensége volt, és az Urat pedig a saját ellenségének tekintette. So obviously the Lord is not so personally disposed towards such demons. Az Úr persze nem áll kedvezően az ilyen démonokhoz. But nonetheless, because the devotees were very much disturbed by the presence of Ravana, Mégis, mivel Rávana jelenléte nagyon zavarta a baktákat, the Lord chose to appear as Ramachandra, az Úr úgy döntött, hogy megjelenik Rámacsandraként, not because he had to appear. nem azért, mert meg kellett jelennie. And this is the whole point. We're getting back to the original discussion about when the Supreme Lord does something. És itt kanyarodunk vissza az eredeti gondolathoz, hogy amikor a legfelsőbb Úr tesz valamit, He does something generally. He does something because he likes doing it. azért teszi azt, amit tesz, mert szereti azt tenni. He doesn't have to do anything, Semmit sem kell csinálnia. but he likes satisfying his devotees. De szereti elégedetíteni a baktáit. He likes serving his devotees, pleasing them. Szereti szolgálni a baktáit, és örömet okozni nekik. Therefore, whenever the Lord appears in this world, he appears primarily for that purpose. Ezért, amikor az Úr megjelenik ebben a világban, akkor elsősorban ezért jelenik meg. And Srila Prabhupada oftentimes explains that when the Lord appears, although in Bhagavad Gita Krishna says, Paratranaya saranam vinashaya chaduskritam, I come to deliver the devotees and annihilate the miscreants. Krishna azt mondja, hogy azért jövök, hogy megszabadítsam a baktáimat, és megsemmisítsem a gonoszokat. But Prabhupada explains that the Lord doesn't have to come to this world to kill and annihilate demons. De Prabhupada magyarázza, hogy az Úrnak nem kell megjelennie azért, hogy megölje és megsemmisítse a démonokat. He's already got all these energies that can do that for him. Ott vannak az energiái, amelyek ezt meg tudják tenni a számára. So he doesn't have to come to kill the demons. Tehát neki nem kell azért jönnie, hogy megölje a démonokat. But
why does he come? Akkor miért jön? He comes to give pleasure to his devotees. Azért jön, hogy örömet okozzon a baktáinak. Because his devotees are always thinking of him, who are always praying to him, always remembering him, always offering worship to him. A bakták mindig rá gondolnak, mindig imádkoznak hozzá, mindig dicsőítik őt, imádják őt. They become very pleased and they want to remember him always. És nagyon elégedettek, mindig szeretnének emlékezni rá. And what is the best way to remember him always? És mi a legjobb módja annak, hogy emlékezzenek rá? Is to always talk about his wonderful activities. Hogy mindig a csodálatos cselekedeteiről beszélnek. The Lord, although the Lord has nothing he has to do, Nincs semmi, ami az Úr dolga lenne. he does what he likes to do. Azt teszi, amit szeret tenni. And he does that to give pleasure to his devotees, És ezt azért teszi, hogy örömet okozzon a baktáinak. who are so absorbed in thought about him that they always want to talk about what he does. Akik annyira elmerülnek a róla szóló gondolatokban, hogy mindig arról szeretnének beszélni, amiket csinál. Prabhupada makes that point right here in the commentary that we just read. Prabhupád beszél erről itt ebben a magyarázatban, amit most olvastunk. He says here at the end of the commentary, Azt mondja a magyarázat végén, he comes down to this material world and acts like a human being, thus showing his wonderful, glorious activities to please the devotees. néha beleegyezik, hogy emberi lényként cselekedjen és csodás, nem mindennapi kedvteléseket hajtson végre a bakták elégedettségére. His devotees always want to see the Lord victorious in varied activities. A bakták mindig győzedelmesként akarják látni az Urat az ő különböző cselekedeteiben. And therefore to please himself and them. És ezért, hogy örömet okozzon magának és nekik, The Lord sometimes agrees to act as a human being and perform wonderful, uncommon pastimes for the satisfaction of the devotees. Néha beleegyezik, hogy emberi lényként cselekedjen és csodás, nem mindennapi kedvteléseket hajtson végre a bakták elégedettségére. The Lord appears for the pleasure of his devotees. Az Úr a bakták örömére jelenik meg. And to increase their pleasure, he performs very wonderful pastimes. És hogy fokozza az örömüket, csodálatos kedvteléseket hajt végre. And these pastimes are so wonderful that they completely the uncommon pastimes. És ezek a kedvtelések nagyon csodálatosak, nagyon szokatlanok. They cannot be imitated by anybody. Nem lehet imitálni őket. They're exclusively performed by that person who happens to be the Supreme Lord. Kizárólag az a személy tudja végrehajtani őket, aki amúgy a legfelsőbb Úr. And why can he perform uncommon activities? És miért tud ő nem szokványos tetteket végezni? Because he's not under the laws of the material world. Mert őt nem kötik az anyagi világ törvényei. He's not bound by the laws of material nature. Nem kötik az anyagi természet törvényei. We are bound by the laws of nature. Bennünket kötnek a természet törvényei. We are forced to take birth. Mi kényszerülünk rá, hogy megszülessünk. Forced to grow old, to become diseased, Kényszerülünk rá, hogy megöregedjünk, hogy betegek legyünk. to leave these bodies. Hogy elhagyjuk a testünket. We're forced to have to work Kényszerülünk arra, hogy dolgozzunk. in order to maintain these Hogy bodies. fel tudjuk tartani a testünket. We are bound in so many ways by the laws of this world Olyan sokféleképpen megkötnek bennünket a világ törvényei. because we're not independent and self-sufficient. Mert mi nem vagyunk függetlenek és önfenntartóak. But the Lord is one who is unbound. De az Urat nem köti semmi. Prabhupada once, he gives the example of like the warden in the prison house. Prabhupád mond egy példát, mint a börtönőr. He says just like there may be many prisons in the prison house and they're all in their cells under lock and key. Mondja, hogy olyan sok rab van a börtönökben, és mind be vannak zárva. And they can't get out. És nem tudnak kijönni. They have to stay because they're under the laws of the government. Kénytelenek ott maradni, mert a kormány törvényei kötik őket. And they have to serve whatever time that is destined to them according to the criminal acts they committed. És attól függően, hogy milyen bűnös tettet követtek el, az szerint egy meghatározott időt rabságban kell tölteni. So Prabhupada gives the example that sometimes the warden, he comes to see what's going on in the prison house. Azt mondja, hogy néha a börtönőr jön a börtönbe, hogy megnézze, hogy mi történik. And as he comes in and inspects the prison, all the prisoners are saying, oh, look at the warden, he's in prison too. És akkor, amikor jön a börtönőr, akkor a rabok mit mondják, hogy nézzétek a börtönöt, ő is börtönben van. But although he's there in the prison house, De annak ellenére, hogy ott van a börtönben, when he's finished, he turns around and walks right out. amikor befejezte a dolgát, akkor megfordul és kimegy. He makes the laws of the prison.
Ő alkotja a törvényeket a börtönben. But he is not under those laws. De őt nem kötik ezek a törvények. Of course, unless he commits a criminal act. Ha csak nem is valamilyen bűnös tettet These követel. days, a lot of people in those positions commit criminal acts. Manapság gyakran fordul elő, hogy az ilyen pozícióban lévő emberek is bűnös tetteket követnek el. But the point is just as easily as he walks in, he also walks out. De a lényeg az, hogy amilyen könnyen bemegy, ugyanolyan könnyen ki is jön. So Prabhupada gives us an analogy to help us understand that when the Lord appears, he's not under the laws of this material world. Prabhupada ezzel az analógiával azt szeretné megmutatni, hogy amikor az Úr megjelenik, akkor ő nem áll az anyagi világ törvényének Because he's not under the laws of the material world. When he comes, he performs very uncommon activities. Mivel nem kötik az anyagi világ törvényei, amikor eljön, akkor nagyon szokatlan tetteket hajt végre. Such as the uncommon activities that Lord Rámacsandra performed during his manifest presence. Olyan tetteket, mint amilyeneket például az Úr Rámacsandra hajtott végre, amikor jelen volt. Lord Rámacsandra was the ideal king. Az Úr Rámacsandra volt az ideális király. He was invested with all kinds of powers by the mantras that were given to him by his spiritual preceptor. A lelki tanítójától kapott mantrák különleges hatalommal ruházták fel. And the weapons that he invoked were beyond the imagination of any weapons that could be used in modern times. És azok a fegyverek, amelyeket meg tudott szólítani, felülmúlják a modern kor fegyverről alkotott mindenféle elképzeléseit. He had arrows that made the nuclear warheads of modern society to seem like pop pistols. Olyan hívei voltak, amelyek mellett a nukleáris fegyverek csak, mint hogyha ilyen, nem tudom, vízipisztolyok lennek, ilyen. Toy guns. And simply by invoking mantras, they could perform these activities. Pusztán a mantrák segítségével tudott ilyen tetteket He végrehajtani. performed very uncommon activities. Nagyon szokatlan tetteket hajtott végre. When he found out the whereabouts of Sita in Lanka, he became very angry. He wanted to cross the ocean. Amikor megtudta, hogy Szítán hol található Lankán, akkor nagyon dühös lett, és át akart kelni az óceánon. And when the predominating deity of the ocean did not immediately manifest before him, he glowed with red-hot eyes and began to burn the ocean up. És amikor a vizek uralkodó istensége nem jelent meg azonnal előtte, akkor a dühében izzó vörösek lettek a szemei, és elkezdte párorodtatni az óceán. And so the predominating deity of the ocean appeared before him and said, "Yes, I've come. What can I do? How can I assist you?" És akkor megjelent az óceán uralkodó istensége, és kérdezte, mondta, hogy itt vagyok, hogyan szolgálhatlak. And Lord Rámacsandra, who had enlisted the help of the whole army of monkeys. És az Úr Rámacsandra, aki majmok hadseregétől kapott segítséget. Why did he enlist the help of a whole army of monkeys? Miért kérte ő a majmok hadseregének a segítségét? Because when he went and saw Nandi, who was a servant of Lord Shiva, És látta Nandit, aki az Úr Shiva szolgája volt. and Nandi had the appearance of a monkey. Nandi úgy nézett ki, mint egy majom. And Ravana insulted him, made fun of him. És Rávana megsértette ezt a majmot, kigúnyolta. And he defied Nandi's instructions that don't even try to come into this area. This area is under the protection for Lord Shiva. És ugye Nandi mondta Rávanának, hogy ne is próbálj erre a területre belépni, mert ez a terület az Úr Shiva hatalma alatt áll. Because Ravana was flying his spaceship and he was thinking, I can't go any farther. And all of a sudden it stopped. It wouldn't go any farther. Mert ahogy jött Rávana repülőjével, akkor nem tudott túl haladni ezen a hegyen. So he got out and he saw this monkey person standing Tisztelt, és akkor látta, hogy ott áll ez a majom, there. Began insulting him. és elkezdte sértegetni őt. And then Nandi cursed him. És Nandi megátkozta. He says, just as you're making fun of me by my appearance because I look like a monkey. Mondja, hogy ahogy kigúnyolsz engem, mert úgy nézek ki, mint egy majom, In the future, you will be killed by a whole army of monkeys. a jövőben majmok egész hada fog megölni téged. So that was another curse he got. Ez egy másik átok volt, amit So Lord Rámacsandra, in order to fulfill the curse of Nandi, he enlisted the help of a whole army of monkeys. De az Úr Rámacsandra, hogy beteljesítse Nandinak az átkát, egy egész hadseregnyi majmot foglalt le. And they had to cross over the ocean to Lanka És át kellett kelniük az óceánon Lankára. with the whole army of monkeys. Egy egész hadseregnyi majommal. So immediately the predominating deity of the ocean said, well, whatever you throw on the ocean, I will support it.
És akkor az óceán istensége mondta az Úr Rámacsandrának, hogy bármit is dobsz az óceánba, én ezt fenn fogom tartani. It will float automatically. Automatikusan lebegni fog. And this way you can construct a bridge over the whole ocean. És így tudsz egy hidat építeni az óceán fölé. With the help of Hanuman and the whole army of monkeys. Hanuman és a majmok hadseregének segítségével. They all took stones, trees, anything that they could find and began throwing into the ocean. Hoztak köveket és fákat és mindent elkezdtek az óceánba dobálni. They made a bridge that was 80 miles wide. És egy 80 mérföld széles hidat építettek. And 800 miles long. Ami 800 mérföld hosszú volt. In 5 days. 5 nap alatt. It's amazing. Uncommon activities. Lenyűgöző, szokatlan tettek. So that all the monkeys could also cross the ocean along with Lord Ramachandra. És akkor így az összes majom is el tudott kelni az óceánon az Úr Rámacsandrával együtt. Because they were searching for Sita Devi, Mert Sita Dévit keresték, who had been kidnapped by that Ravana. akit Rávana elrabolt. Because Ravana, he wanted to defile Sita, the wife of Ramachandra. Mert Rávana meg akarta szégyeníteni Szitát, Rámacsandrának a feleségét. But he also had another curse. De volt egy másik áldott is, ami érte. One time while Ravana was flying around in his airplane, Egyszer, amikor Rávana repülőjében repesett, he saw another beautiful heavenly society girl. meglátott egy másik gyönyörű mennyei bolygókon élő hölgyet, And he was thinking, oh, she's another one from my harem. és azt gondolta, hogy őt is elviszi a háremébe. He didn't even want to wait to bring her back. He wanted to defile her immediately. Nem is akarta hazavinni, igazából azonnal meg akarta szégyeníteni. He got down from his plane and he began speaking to her in very attractive ways. Leszállt a repülőről, és nagyon vonzó módon kezdett beszélni hozzá. And she told him, she said, don't touch me. She said, I'm the husband of Nalakubra. És akkor a hölgy mondta neki, hogy ne nyújj hozzám, én Nalakubérának vagyok a felesége. Who is the son of Kuvera? Nalakubéra pedig Kubérának a fia, Your brother. aki neked a testvéred. I'm a relative. Én a rokonod vagyok. How can you think of touching me? Hogy tudsz gondolni arra, hogy megérints engem? It's making a difference to Ram. Rámára semmi nem számított. That was the type of person he was. Ő csak egyszerűen ilyen volt. So he immediately defiled her. Azonnal There's megszégyenítette. nothing she could do. She was powerless. Nem tudott semmit se tenni a hölgy. And Nalakubra, when he saw it was Ravana, he knew that he was powerless also because he was a demigod and he knew he couldn't be killed. És Nalakubéra, amikor látta, hogy mi történik, ő sem tudott semmit tenni, mert tudta, hogy ő egy félisten, és egy félisten nem tudja megölni Rávanát. But still he had the power to curse. De még mindig hatalma volt, hogy megátkozza. So he cursed Ravana. He said, I am cursing you, that if you ever try to defile a woman against her will again, you will die immediately. Úgyhogy megátkozta Rávanát, hogy ha a jövőben bármikor is egy nőt akarata ellenére magadévá akarsz tenni, akkor azonnal meg fogsz halni. Then, of course, Ravana was thinking, well, doesn't make any difference. I have so many women that want to enjoy with me without having to defile them by my strength. Rávana azt gondolta, hogy hát igazából nem baj, mert olyan sok hölgy van, aki szívesen élvezi magát velem, nem kell nekem semmi más erőfeszítést tennem. He was a little bit concerned. De azért egy kicsit aggódott. Because he had heard the demigods sometimes they had this power to invoke curses and somehow by some higher power they came true. Mert hallott már róla, hogy a félisteneknek van ez a hatalma, hogy megátkozzanak másokat, és valamilyen felsőbb hatalomnak a hatására ezek az átkok meg is valósultak. So when he kidnapped Sita, he didn't want to take any chances. Szóval amikor elrabolt a Szitát, akkor nem akart kockáztatni. He was thinking, well, he remembered that curse. Emlékezett erre az átokra. And he said, it's just a matter of time. She'll recognize my glories and she'll submit to my will. És azt gondolta, hogy hát igazából csak időkérdése, rá fog jönni, hogy milyen csodálatos vagyok, és majd elfogad engem. So of course he had to keep her for some time and wait till she submitted to his will. Persze ott kellett, hogy tartsa magánál, és várnia kellett, hogy Szita önként átadja magát neki. But of course she never submitted. Persze ezt Szita sose tette. And that gave Ramachandra and Sugriva and Hanuman and all others who were coming across that bridge enough time to come and
find Ravana. És így igazából elég időt kapott az Úr Rámacsandra és Sugriva és Hanumán és a többiek, akik jöttek át a hídon, hogy legyőzik Rávanát. And of course, ultimately, Ravana met his death by the arrows of Lord Ramachandra. És persze végül Rávana az Úr Rámacsandra nyilától pusztult el. But as this verse states, De ahogy ez a vers mondja, Lord Ramachandra's reputation for having killed Ravana with showers of arrows at the request of the demigods. It's a verse. yeah, it's just, Oh, shall I continue? And for having built a bridge over the ocean does not constitute the factual glory of the Supreme Personality of Godhead, Lord Ramachandra, whose spiritual body is always engaged in various pastimes. Lord Ramachandra has no equal or superior, and therefore he has no need to take help from the monkeys to gain victory over Ravana. az Istenség legfelsőbb személyiségének, az Úr Rámacsandrának, akinek lelkiteste örökké különféle kedvteléseinek hódol, valódi dicsőségét nem az a hírnév jelenti, melyre azzal tett szert, hogy a félistenek kérésére nyilvessző záporával megölte Rávanát, és hogy hidat emelt az óceán fölé. Az Úr Rámacsandrával senki sem egyenrangú, és senki sem hatalmasabb nála, ezért nem volt szüksége a majmos segítségére ahhoz, hogy győzelmet arasson Rávana felett. So he performs these uncommon pastimes by his own sweet will. Tehát ő ezeket a szokatlan kedvteléseket a saját édes akaratából végzi. And he does that, as Prabhupada explained, in order to give pleasure to his devotees. És hogy Prabhupád magyarázza, ezeket azért hajtja végre, hogy örömet okozzon a baktáinak. And although there is nothing he has to do, the Supreme Lord simply enjoys in these ways by manifesting his pastimes throughout the universe. És ha bár nincs semmi dolga, igazából abban leli örömét, hogy megnyilvánítja ezeket a kedvteléseket az univerzumban. And therefore, whenever he comes into the universe, he's not forced to take an ordinary birth, Amikor belép ebbe az univerzumban, akkor nem kényszerül közönséges módon megszületni, but he comes by his own choice, by his own sweet will. hanem a saját akaratának köszönhetően jelenik meg. And this is the glorious position of the Supreme Lord, Ez a legfelsőbb úr dicsőséges helyzete. that although he is the Supreme Lord, the possessor of all six opulences, Hogyha bár ő a legfelsőbb úr, aki minden fenséget birtokol, and he has a relationship with all living beings throughout creation, és kapcsolatban áll minden élőlénnyel az egész teremtésben, but by his own choice and by his own desire, he appears in this world to serve and to give pleasure to his a devotees. saját választása és döntése miatt megjelenik ebben a világban, hogy szolgálja a tiszta baktáit. So, by hearing about these activities in this world, Hogyha halljuk az világi cselekedeteit, the devotees, as explained in Bhagavad Gita, Machchita Magata Pranapoti Yakta Parasparam, the thoughts of my devotees dwell with me, their lives are surrendered unto me, and they derive great satisfaction and bliss, enlightening one another and conversing about me. a tiszta bakták gondolatai bennem lakoznak, és nagy örömet és elégedettséget merítenek abból, hogy velem társalognak. And in this way, we have spoken very little about the pastimes of Lord Ramachandra today. És így nagyon keveset beszéltünk az Úr Rámacsandra kedvteléseiről ma. The Ramayana is filled with so much detail of things that is not possible to speak about in 1.5 hours. Rámányánában végtelenül sok részlet van, amiről lehetetlen másfél óra alatt beszélni. But we've selected those pastimes which were specifically referred to in this verse today. De most azokra a kedvtelésekre fókuszáltunk, amelyekre ez a vers foglalkozik. And we hope that you'll take advantage of those things we've talked about, and it's by developing a desire to hear more about the pastimes of Lord Ramachandra. És remélem, hogy használtokra válik mindaz, amiről ma hallottatok, és hogy felébred bennetek a vágy, hogy még többet halljatok az Úr Rámacsandráról. These pastimes have been summarized in 2 chapters of the Srimad Bhagavatam in the 9th canto. A kedvteléseit a Srimad Bhagavatam 9. énekének 2 fejezete foglalja össze, And they are also contained in the great work of Valmiki Ramayana. és a Valmiki Rámájana csodálatos műben olvashatóak. And on such days as the appearance of Lord Ramachandra, we should hear about and discuss these pastimes. És olyan napokon, mint például az Úr Rámacsandra megjelenési napja, fontos, hogy halljunk és beszélgessünk ezekről a kedvtelésekről. So I thank you very much, Nagyon szépen köszönöm, and I think it's time to end.
És azt hiszem, hogy itt az ideje, hogy megálljunk. And we're going to have arti, És most árati lesz. kirtan, and then after that is feast. It's going on continuously. Feast is going on continuously. Wow. This must be the spiritual world. Már folyamatosan a lehetőség folyamatosan, akkor ez biztos, hogy lehet világ. I missed out. Erről nem láttam. Thank you, Hare Krishna. Svámi Mahárája.